Gyáva a lelke. Jön vissza? Ilyen vagy? Még van egy. Hogy tudja, hogy hol van, szedi a társat elvileg valahol. Bement, bassza meg. Hol? Melyikbe? Mondjad, infózd. A piros ház, ami itt előttem van, ránézek éppen. Megyek rá. Ez komoly. Most lőtték le a Kevin haverját. 1v4. Na ez! Jézus! Na! Jézus! Ez komoly? Mi volt? Yikes. Yikes. Cheater, geci. Bekapcsoltad a monitort? Ja. Ez mi volt? Ez a groza ereje. Na jó. Zsérségeri, mert nagyon bántja a szememet ez a fehér fény. Félrem. Vannak oldalon. Benne. Yikes. Az appot, azt nem mondjuk. De mindjárt megnézem, várjál. Megint Hopp, napolva. az szép. Lövik a két izét hobbitból. Fűszélén píkelget. Jobb bal oldalán. Nokkos bal oldalt toronyba. Füstnél. Azt megpusom, jó? Amit Oké. hogy tudják. Hát gondolom megpróbál visszamászni a torony. Vigyázz, mert megöltem. Ez nem volt szép. Ennyi. Akkor jobbra vannak a hobbitba. Ja. A kettő jön. Jönnek, értem, jönnek, srácok. Értem, jöttek, srácok. Nice try, Jani. Maybe next time. Megég. Tónoltam. Nagyon szép jó. Jobbra a füstnek a jobb oldalán. Egyet meg balra nokkoltam, füstök jönnek. Jobbról balra. Ki akarnak menni Szállt ott van. jobbra, hát. Ezt lehet tudni, ezek mit csinálnak?